Sok szeretettel köszöntök mindenkit. Én pszichiáterként dolgozom, 10 éve a pszichotikusok hiánya miatt visszatértem az egészségügybe a magánrendelésem mellett, és ez a csillag, ez nekem Shakespeare-től jött a címbe, hogy egy csillag táncra perdült, és alatta születtem én, mert hogy nagyon szerencsés csillagzat alatt létrejöhetett ez a csoportterápiás kísérlet, ami számomra nagyszerű transzpersonális lehetőséget és tapasztalatot ad, és most pedig ugye a Assagioli csillagjával is egy kicsit rezonálhatok. Miután tehát 10 évig ott azért a rendelésnek ezt a monotonitása zajlott, de mégiscsak találkoztam pszichotikusokkal, igazi bolondokkal, akikkel lehetett a mélységeket, a magasságokat megtapasztalni. Lehetőséget kapott a gondozónk egy olyan nappali terápiás részleg létrehozására, ahol én vezetőként szabad kezet kaptam, és ez valami csodálatos lehetőség volt, mert kaptam teret, kaptunk egy nagy helyet, kaptam laticereket, kaptam egy halom beteget, ilyen mindenféle szintű és állapotú beteget, egy nagyon remek tímet, ahol fiatal kollégákkal dolgozhatok együtt, ők csinálják a programban a metakognitív, tehát az olyan fejlesztéseket, ami inkább a kognitív funkciókat célozzák meg, szociális készségfejlesztés, stb. És akkor én meg arra gondoltam, hogy végre itt a lehetőség, na most én mit csináljak itt ezzel a sok-sok kedves és nagyon rossz állapotú beteggel, akik bekerültek a csoportomba. És akkor milyen is ez a csoport? Ezek nyílt csoportok, a betegek aránya az leginkább skizofrén betegek vannak a csoportban, depressziósok, van egy-két borderline-ka, autista, ezeknek az aránya mindig változik alkalmanként. Ami egyöntetűen jellemzi általában a csoportot, hogy az érzelemszabályozás, indulatkezelés az, ami nagyon nagy nehézség a számukra. A testtől való elválasztottság. A legtöbb beteg a gyógyszer mellékhatások miatt túlsúlyos is, nincs megfelelő test kommunikációja, és hát ennek megfelelően az érzelmeivel is hadilábon áll. A realitás kontroll ugye pszichotikusoknál eleve sérül, de azért a depressziósoknál is meg tud jelenni ez a valósággal való sajátos viszony. És hát ami jellemző ezekre a betegekre, hogy rettenetesen traumatizáltak, majd mondok, vagy mutatok esetet, amiben részletezem is, hogy milyen ilyen kis hétköznapi traumatizációkon vannak túl ezek a betegek. És akkor elkezdtünk gondolkodni így a tím is, de különösen én, hogy én mit csináljak ebbe a heti 2x2 órában, amikor én dolgozom a betegekkel. Ami ugye behatárolta a munkát, az az, hogy mennyi időm van, milyen eszközeim. Ugye nagyon jó laticeleket kaptunk, úgyhogy mondtam, hogy itt relaxáció biztos, hogy lesz, meg amúgy azt szeretik is a betegek. Amit én a módszertani képzettségeim is ugye szerepet játszottak, tehát én dinamikus mozgás és táncterápiás végzettséggel is bírok, ezt én nagyon szeretem, ezeket a testtel való munkákat, és annyit beszélnek amúgy a rendelésen, hogy tök jó volt, hogy itt most egész máshogy közelítjük meg a problémákat. Ami nekem az egyik fő célkitűzésem volt, hogy ezt a szenvedést, hogy lehet jól szenvedni. Ugyanis erről ön is beszélt az előadásában, hogy legtöbbször a szenvedésben lehet megtalálni a transzpersonális ént, és hogy éppen a rossz szenvedés választ el tőle, tehát az önsajnálat, meg a beleragadás, meg a nem akaromság, és hogy valahogy arra szerettem volna módszertani segítséget és közeget adni ennek a csoportnak, hogy azokat a szenvedéseket, amik ők napi szinten átélnek, abból mégis hogy lehet a transzpersonális én csillagfényéhez kapcsolódni. Ami
volt még vagy célkitűzésem, hogy valahogy a bizalom, az életbe vetett bizalmukat valahogy hogy megerősíteni, és egy kicsit átadni. Én így transzpersonális terapeutaként van tapasztalásom erről a transzpersonális énről, és tudom, hogy ott van körülöttük is, bennük is, a legrosszabb pillanatokban is, és hogy valahogy ennek a hitében szerettem volna velük lenni. Hogy valahogy az élethez kapcsoljam őket, mert hogy nekik ez a merevség, ez az állandó rengeteget halucinál a legtöbbjük, akkor a depressziónak ez a sötét verme, ez egy kicsit elválasztja az életörömtől, és azért úgy, amikor egyszerre jött be 5 depressziós beteg a csoportba, akkor éreztem, hogy ez most nekem sem megy olyan nagyon könnyen ez az életöröm, de valahogy mégis vannak eszközök, amik segítenek ebben. És hát sok nevetést próbáltunk, hát az megy úgy maguktól is, mert ők is rettentő humorral bírnak, mint ahogy a egyes leválasztott részek, például a szabotőr nagyon vagy nagyon jó humorral bír. És akkor végül is, ami adott volt, nem csak a laticák miatt, ez a relaxáció volt, és imaginációval, tehát én azt gondoltam, hogy valamilyen belső képek mentén talán meg tudom támogatni ezt az integrációt, hogy az erőforrásokkal, a transzpersonális énnel való találkozást, csak hogy az a tapasztalatom, hogy vagy nem relaxáltak még sose, és gyanakvóak, vagy aki relaxált, az mind azt mondta, hogy ő nem tud relaxálni, mármint így a csoportba. És akkor azt gondoltam, hogy kéne valami bemelegítés, hogy egy kicsit a relaxáció előtt már találkozzanak olyan testélményekkel, ami a figyelmük megérkeztetését segíti. És akkor gondoltam először erre a dinamikus mozgás- és táncterápiára, hát erre nem voltak vevők, pedig én nagyon lelkes voltam, úgyhogy ekkor itt ugortunk, és akkor a testészlelés igazából annyira némelyik tényleg nem is tud egyáltalán mozogni, tehát én is kicsit elrugaszkodott ötlet volt, de hát gondoltam, hogy most azt csinálom, amit én szeretek. És aztán a testészlelés, érzelmek észlelésével is egy kicsit játszottunk, az megy most is néha, tehát hogy eljátszani érzelmeket, hangszínekkel játszani, tónusokkal, megfejteni a másik érzéseit. Általában egy hangulati körkérdéssel kezdjük a csoportot, ki milyen hangulatban van, és akkor ennek kapcsán próbáljuk letapogatni. Vagyis hát ők próbálják egymásról letapogatni, én nagyon érzem az egész hangulatot, ahogy belépek a csoportba. És akkor ami végül lett, az a meditatív körtánc, és az csodálatosan működik, tényleg csodálatosan. Én onnan indultam ki, hogy volt egy balettművész, akinek elhánytam a nevét, és sehol nem találtam meg. Lényeg az, hogy ő keletre ment, és meditálókat tanulmányozott, és ennek a meditációnak, mint a transzpersonális útját, és aztán azt mondta, hogy hát ez a nyugati embernek nem való, az képtelen ennyit ücsörögni, szerinte táncolni kell az embereknek, és ő el is kezdte ezeket a körtáncokat, és Brazíliában ilyen utcagyerekekkel is táncolt, és csodálatos szocializációs hatása volt ezeknek a táncoknak. Aztán van egy ilyen másik balettművész, ez a Kimondhatatlan nevű Bachrach, aki azt írta le, hogy amikor együtt mozgunk valakivel, tehát körben, ami eleve a teljesség szimbóluma, és mindannyian egyforma távolságra vagyunk a kör középpontjától, akkor aki ebben a körben mozog, az érzékeli a másikat úgy, mintha a saját testének lenne a kivetülése, ami egy ilyen empátiában alul osztott ezeknek a betegeknek az empatikus készsége sem nagyon erős. Ez az együttmozgás, és az, hogy le kell utánozni a másiknak a mozgását, ez az empátiás készséget is növeli. És aztán most így a konferencián megtudtam, hogy ennek a tánc és ritmus terápiáknak most már komoly agykutatása is zajlik, és a mentális betegségek, ugye általában ez, mint az agykutatásokban kiderült, hogy a kapcsolódásokban és
az agyhullámok oszcillációjának az szinkronizációja jön létre, amikor én valakivel összehangolódok, beszélgetek, vagy ez információt cserélek, és hogy a mentális betegségeknél ez sérül, és hogy a szinkronizációs terápiák, azok segítik ezt a oszcillopátia és konnektopátia, tehát kapcsolódás és oszcillációs nehézségeknek a gyógyulását. És akkor ők is eljutottak oda, ezek az agykutatók, hogy a szinkronizációs terápiák, vagyis a ritmus, a tánc, a zene, az mennyire jó ezekben a problémákban. Úgyhogy már megint igazam volt. És akkor, amit létrehoztunk, így együtt, ez a meditatív tánc és relaxációs csoport, ami hát úgy néz ki, hogy kezdjük ezzel az érzelmi állapotok felmérésével, egy kicsit a testészlelésekbe megérkezünk, és aztán jön a meditatív körtánc, ami rettentő egyszerű lépésekből, és a zenének ezt a affektív mozgató, ilyen nagyon erős érzelmi mozgató töltetét használja. Nem túl érzelemgazdag táncok vagy zenék kellenek, mert azok viszont bemozdíthatnak olyan mély érzelmeket, amivel aztán külön kell dolgozni, ebbe is belefutottam egyszer, de igazából ilyen nagyon meditatív zenékre, és szimbolikusak a táncok, tehát összesen 4 táncunk van, tehát egyelőre eddig jutottunk, de ez is nagy dolog egyébként, és a földanya tánc például, ami egy dél-amerikai zenére történik, az inkább a tartás, a megtartottságról szól, és erre figyelünk is a tánc közben, hogy milyen a tartás, hogy tudunk a föld megtartó erejére és az ég vonzásának engedve mozogni, és hogy található ez meg a testben ez az érzet. És nagyon érdekes, hogy a betegek, egy skizofrén beteg most már úgy mondja el az újaknak ezt a táncot, hogy balra lépünk, akkor letesszük a múltba a problémáinkat, ezt nem én mondtam neki, utána jobbra megyünk 2, és akkor viszont keresztalakban a hit, remény, szeretet felé indulunk el. És akkor most már ennek ez lett a narratívája a csoportban. Ez tényleg ennyi ez a lépés, és nagyon érdekes, hogy eleinte ilyen tökéletesen magukba mélyedve csinálták a táncokat, és aztán, ahogy így haladunk, így emelkednek a tekintetek, és most már nagyon gyakori a szemkontaktus. Ilyen teljesen, még egy autista beteg is néha elmosolyogja magát, amikor rám, ő nagyon élvezi, csak egyszer nagyon kioktatott, mert én közben elrontottam a lépést, és váltottam. És akkor mondta, hogy aki a szabályt alkotja, azt tartsa is be. És teljesen igaza volt egyébként. És akkor utána a tánc után, de van például a forrástánc, amit nagyon szeretnek, hogy egyszerű lépésekkel lerakni, és a forrásból meríteni, hátralépni, szétszórni. Általában a természeti képek, meg valahogy a középpont felé való mozgás az, ami segíti ezt a transzpersonális énnel való kapcsolódást. És akkor ezekkel az érzésekkel, amiket megtalálnak magukban a tánc közben, mert azért arra valahogy mindegyik rezonál, mindenki. És néha jönnek pszichológus hallgatók is, és akkor ők beállva a körbe, az egyik mondta is, hogy hát ez annyira felemelő, és tényleg valahogy ott van az az energia, hogy úgy valamit megtalálunk így. És csodálatos dolog ilyen nagyon beteg emberekkel táncolni, akikben pedig ott van az a fény, mert egyébként meg amikor úgy megvillan, akkor meg egészen megrendítő tényleg. És akkor a relaxációban már úgy szoktam átvezetni, hogy vigyék magukkal ezt az érzést, ami a táncban volt. És ez egy kicsit megsegíti azt, hogy a relaxációban már tudjanak figyelni a testükre, és általában azokkal a természeti képekkel, hívóképekkel szoktam utána dolgozni, de elég sokféle ilyen, elég konfúz indukciókat szoktam alkalmazni, hogy mindenki őket nem zavarja, tehát mindenki menjen, amerre akar, és hát nagyon izgalmas
utakat tudnak választani, az volt tehát hogy az ember ne szálljon el nagyon, erre nagyon jók ezek a betegek, mert egyszer így nagyon ihletetten vezettem, gyönyörű természeti képekkel, éreztem, hogy a szellő látságától, a napfény erejéig, az lehulló levelek, stb. És akkor az egyik skizofrén beteg a megosztásban, itt láttam, hogy teljesen el van szállva, mosolyog, és akkor mondom, hogy Marian, jó volt? Nagyon jó, azt mondom, és képek, látott képeket? Igen. És mondtam, mit? Velőspirítust. És akkor mondtam, hogy igen, a lélek bölcsessége mindenkit oda visz, ahol tápláló dolgot talál. És akkor a megosztás az mindig elég komolyan veszem, és ott nagyon sok kincs van, amit ők elmondanak, és igazából itt is alázatos, hogy nagyon nagy dolgok történnek, és nem minden talál azért ilyen megértésre, szintén a csodálatos visszajelzéseim, de attól függetlenül nagyon szép dolgok tudnak történni. És hogy ami mentén én dolgozom, azt hiszem, hogy nagyobb zajt csap egy kidőlő fa, mint a növekvő erdő, hogy állandóan a figyelem fókuszt szeretném átrakni. Hogy a szenvedésben az egy nagyon fontos, hogy megéljük a sötét pillanatokat, amiben szintén létrejöhet a találkozás, de hogy valahogy mindig rakjuk a figyelmünket egy kicsit a növekvő erdő csendje felé, csendes növekedése felé, mert hogy ahol a figyelmünk, arra megy az életünk, és hogy a fókusz tartás az egyik fő feladatom a tartalmazás mellett a csoportokban. És hát mik ezek a kidőlő fák? Hát vannak, amikor dekompenzálódik például az egyik beteg, és akkor jön nagyon nagy zajok, jönnek dirdur csicsat, akkor van egymásra csapkodás, üvöltözés. Az összes ellenállás, amikor a csoporttal szembeni ellenállások megjelennek, azok is a nagy feltűnő jelenségek, és akkor azt mindig elfogadjuk, de valahogy át kell rakni arra, hogy mégis mi az, ami közben növekszik a csoportban, mert rengeteget fejlődnek, de mindenki hajlamos elfelejteni ezt a fejlődést. Nagyon izgalmas ez a neurotikus-pszichotikus viszály, kialakul egy ilyen érdekes verseny, hogy a pszichotikus az nagyon beteg, de én milyen rosszul vagyok, nyafognak a neurotikusok, meg a depressziósok, és akkor kibírhatatlan a pszichotikus, a neurotikus számára a depressziósra, mert őt megérinti, őt fáj, ő nem így gondolta, stb. A pszichotikusok meg hát ugye a maguk kis világába ezzel olyan nagyon nem hatódnak meg. Ja, és akkor még volt igen, a depresszió túlerőn, az nehéz kezelni, amikor úgy kerülnek be betegek, hogy nagyon sok a depressziós, és akkor egyszerűen azokból jön egy olyan lehúzó energia, hogy ott nagyon nehéz ezt áttörni. Ami még nagyon nehéz számomra, bár most már ebbe is rengeteget fejlődtem, hogy ez egy olyan tér, ami egy átjáró. A betegek fekszenek szanaszét, és akkor időnként megjelenik az ebéd, és nem véve tudomást a relaxáló betegekről, levessel átmegy a kedves ember a betegek között. Ugyanez megtörténik a szociális munkáshoz babakocsival érkező családdal is, akik simán rámennek a betegek lábára a babakocsival, az egész. De egyébként a relaxáció meg zajlik tovább, remek indukciói vannak, hogy lehet beépíteni a külső zajokat a tengerpart nincs náluk, de tópart vagy forrás képébe. És időnként egy fúró jelenik meg a mennyezetről, és akkor át kell gondolnom, hogy az alatta való fekvő emberre jön-e majd még valami. De ezek is igazából szerintem a színességét adják a munkának, és nagyon én tudom élvezni. És akkor a növekvő erdő, mert azért igazából ez az, ami lelkesít, hogy miket mondanak. Mondja, hogy az egyik ilyen fatánc után, mert azt nagyon szeretjük, igen, amikor
amikor az égbe való nyújtózkodás mozdulatai, akkor mondták, hogy mi így együtt az égig érünk. Akkor egy skizofrén beteg jelezte vissza, hogy úgy éreztem, hogy áramlik felém a szeretet. Akkor az egyik autista beteg mondta ezt, ha le is hullanak a levelei, attól a fa még fa marad, és hogy ez a visszahúzódás, elengedés problematikát olyan jól. Akkor a nevetés, meg ez nagyon jó volt, hogy már nem nézem a lábam, suhanok, és nincsenek hangok, ez szintén egy skizofrén beteg mondta. És a Virág története, ő ez a nagyon súlyosan traumatizált skizofrén beteg, akinek egyik testvére öngyilkos lett, a másikat megölték, az anyja pszichotikus, az apja alkoholista, bántalmazó volt, rendszeresen vagdosta a lánya kezét 6 évesen, autó után kötötte, hóba húzta, szóval ilyen kis furcsa ötletei voltak apukának. És ez egyébként folyamatosan halucináló skizofrén beteg, eleinte nagyon félt a relaxációtól, de ilyen nagyon stabilizáló képek, meg én sokszor érintettem is őt, tehát neki az nagyon jó, tehát hogy mindig egy kicsit vele ott voltam, és meg tudtam érinteni, amikor éreztem, hogy kicsit nehezebb. Tökéletesen megtanult relaxálni, és talált is magának egy fát, mint egy ilyen biztos helyet, egy kis tóval, egy kerek tóval. És legalább 5 alkalommal ott nagyon jól el volt, és mondta is, hogy a hangok is egész jól el vannak, és hogy ő még ilyet nem érzett, de erre a 20 percre tökéletesen nyugodtan van. És akkor a 6. ilyen nyugodt alkalomnál bejött az apja, és akkor elkezdte vagdosni a belső térben, a jobb karját, igen, és rendszeresen szurkálta késsel, és támadta benne a relaxációba. Ezzel együtt valahogy ott volt a fa neki, meg én is érzékeltem, és akkor mindig ott voltam mellette, és ilyen, hát olyan 5-6 alkalomig ment ez az apa dolog. Hogy jött az apja, de valahogy mégis nem, tehát kibírta. Tehát ott volt a tó, ott volt a fa körülölelte néha, az megvédte, és akkor ezeket így bírta. És aztán volt egy nagyobb menet, amikor végig zokogta az egészet, és az egész relaxációt, de akkor így mondtam neki, hogy nem kell a fába se kapaszkodni, mert hogy nem segít a fa. Mondom, nem kell semmit, csak legyen. És akkor ebben a helyzetben itt vagyok. És akkor utána egyszer csak nem olyan régen azt mondta, hogy szembenézett az apjával, szembefordult, és azt mondta, hogy te nem is vagy, mondom neki, és ezzel ilyen, te nem is vagy itt, de azt mondta, hogy a szeretet az meg valahogy így érződött a levegőbe. És azóta ő ilyen tök nyugodtan, és a hangok is békén hagyják a relaxáció idejére. Amit én kaptam, én azt gondolom, hogy nekem ez egy transzpersonális csúcsajándék, hogy ezt a csoportot csinálhatom, és hogy olyan találkozások és energia van ebben a csoportban, és azt tanultam meg, hogy amit én mindig is tudtam, de éreztem, de sose tudtam eléggé bízni benne, hogy ez a transzpersonális én, ez ott van mindenkiben, és nem nekem kell forszírozni, vagy hogy meg azt akarni, hogy mutasd már magad, meg nem igaz, hogy nem gyógyulsz, hanem hogyha adunk hozzá egy teret, és ott van az az energia, vagy nem tudom, minek nevezem, talán az én biztos hitem, vagy az, hogy én látom benne, és lehet, hogy most nem jön ki, mert most éppen regresszióban van, vagy éppen, tehát nem a transzpersonális énjével találkozik, akkor ez így van, de hogy ez engem nem zavar meg abban, hogy aki viszont meglátja a fényt, mert nagyon sok fény van ezekben a betegekben, nagyon sok csillag, és akkor zárásul, igen, már csak egy idézet van, hogy Szent Ágoston mondta, hogy ó, ember, tanulj meg táncolni, mert egyébként nem tudnak az angyalok mit kezdeni veled a mennyben. Úgyhogy azt gondolom, hogy a táncra mindenkit nagyon biztatok, mert ezt még el tudjátok olvasni, átváltoztat. Felszínre hozza a szabad embert, a könnyed embert, tényleg így működik, ki kell próbálni. Jó, úgyhogy akkor köszönöm a figyelmet, és mindenkinek.